Kriszti vagyok, az életfűszeres, és 2007 óta foglalkozom egészséges élettel, ételekkel, italokkal, különböző dolgok elkészítésével, illetve a háztartás is vegyszermentesen igyekszem fenntartani és vinni, úgyhogy ma az ecetkészítésről lesz szó. Abban az esetben, ha már csináltunk sütit, fagyit, és már a dzsemeket is elraktuk belőle, és tele van vele a spejz, vagy a kamra, ki hogy hívja, akkor csináljunk belőle ecetet. Semmiképpen ne dobjuk ki. Persze lehet belőle pálinkát is csinálni, de én nem vagyok alkoholhívő, nem is fogyasztom, úgyhogy így megállunk az ecetnél. Egyébként az egyel további folyamat, mint a bor. Igen, jól mondtam. Tehát a bor előbb készül el, mint az ecet. Ennyi a különbség, amúgy az is fermentálódik, tehát az is egy viszonylag egészséges nedű, csak mértékkel kell fogyasztani. De egyébként mint mindent. Szóval, hogyha már tényleg mindent elkészítettünk a fügéből, ugye mindig az aktuális gyümölcsökből igyekszünk dolgozni, félrerakni, sütit csinálni, fagyit csinálni, és mindent is csinálni. Azon kívül, hogy persze természetesen meg is esszük. Most az ecet készítés lesz a soros, és azt úgy csináljuk, hogy egy nagyon tiszta üvegbe, és tiszta kupakkal, mármint nem csak tiszta, hanem hogy hibátlan kupakkal, tehát nincs rajta rozsdafolt, tehát hibátlan a kupak, és a vízről pedig annyit kell tudni, hogy persze van, aki csapvízzel csinálja, meg lehet forrásvízzel, meg kútvízzel is csinálni, de ha csapvized van, akkor én mégiscsak azt javaslom, hogy fel kell forralni és visszahűteni, ez minden fermentálásra és minden folyamatra igaz, amit én elmondok. Úgyhogy akkor csomó minden kimegy belőle, a klór, szóval egy sokkal jobb minőségű vizet kapunk, már mennyire tudunk. Mi fordított ozmozisos rendszerrel tisztítjuk a vizet, ami legalább már egy tiszta vizet eredményez, de ahhoz meg ugye vissza kell pótolni sót. Szóval a lényeg az, hogy kell egy tiszta üveg, a kupak hibátlan. Általában kell hozzá cukor, de egyébként, ha nem nagyon-nagyon savanyú a gyümölcs, alma valami, akkor simán lehet anélkül is, kicsit lassabban fog lezajlódni a folyamat, de mivel mi most fügével dolgozunk, és az alapvetően nagyon magas a cukortartalma, ezért én most nem fogok cukrot használni, de azért elmondom, hogy általában az ecetek készítéséhez szükséges cukor. Akkor feldaraboltam egy kicsit, hogy előd dolgozzak a fügét, és nem kell teletenni, illetve az ecet azért jó, mert hogyha például nem ilyen, mint a füge, hanem az alma, vagy körte, vagy bármi más, amiben mag van, se a héját, se a magját nem kell. Van, aki lereszeli, én nem szoktam. Én mindent igyekszem egyszerűen csinálni. Fel kell darabolni kis kockákra, vagy ilyesmi, akkor abból is lehet ecetet csinálni, körtét, almát, bárminek, ami héja van, vagy visszamarad. Érdemes ezeket felhasználni, mert ahelyett, hogy kidobnánk, csinálunk magunknak egy nagyon-nagyon finom pre- és probiotikummal dús saláta ízesítőt, de akár üdítőként is ihatjuk úgy, hogy ugyanúgy, mint az almaecetet, hogy a vízbe teszünk egy kis almaecetet, ez így már önmagába, tehát 2 deci vízbe egy teás, vagy igen, egy teáskanál, lehet egy kicsit több is, ki kell tapasztalni, hogy ki mennyire szereti savanykásan. Elég intenzív az íze, de én már mindenféléből csináltam ecetet, a somtól kezdve, a fügétől, a körtétől kezdve mindenből. Érdemes játszani vele, mert túl sokat nem kell vele foglalkozni. Én most már így megtöltöttem eddig az üveget. Az van, hogy igazából nem kellene olyan nagyon sokat beletenni, de mivel elég sok van ezért, mármint a gyümölcsből, ezért teszek bele, de ugye persze az a víztől fogja elfoglalni a helyet, úgyhogy annál kevesebb ecetünk lesz, meg közben ő párolog is.
de a lényeg az, hogy én most ezt körülbelül félig tettem, fel fogjuk tölteni vízzel, és utána jövök vissza. Elkészültem. Ez nem volt nagyon nehéz egyébként. A fermentált gyümölcsléhez képest, ami most is ott készül a háttérbe, illetve azt is iszom, mert ugye én mindig ezt iszom. Az a különbség, hogy a fermentált gyümölcslevet általában ugye lezárjuk, mint ahogy le is van zárva. Az ecetnél csak lefogjuk úgy, akár egy ilyen kávészűrő papírral, vagy egy anyaggal, vagy valamilyen anyaggal, ami átereszti a levegőt, le fogjuk zárni. Át szoktam kevergetni, és amikor már úgy érezzük, hogy kezd ecetes illata lenni, akkor kiszűrjük belőle a gyümölcsöket, és még hagyjuk legalább 4 hétig. Ennek intenzíven ecetes illata kell majd, hogy legyen, és akkor lesz kész, amikor egyértelműen. Persze ezt lehet fokmérővel mérni, lehet hozzá eszközt kapni, de szerintem egyszerűen teljesen jó ezt így csinálni. Lehet körülbelül 4 hét az első fázis, és utána megkönnyítjük a kis ecetünket a gyümölcstől, szétválasztjuk őket, utána már a végleges ecet fázisba kerül bele, de ugye annak is meg kell érnie, és amivel lehet gyorsítani, hogyha van már ecetágyunk, amit ugye, mivel korábban csináltam már alma ecetről is videót, de egyébként mindjárt megtaláljátok itt lent, hogyha szeretnétek megnézni. Egyébként ne felejtsetek el feliratkozni, mert akkor nehogy lemaradjatok ilyen jó kis tartalmakról, meg receptekről. Akár egy kis almaecetet is rakhatunk bele, ez beindítja a folyamatokat. Ez ilyen korábban már általán készített almaecet, de lehet azért rakom ebbe az üvegbe, mert így biztosan tudjuk, hogy almaecet van benne, és egyébként a DM-be ez egy szüretlen, jó minőségű almaecet, bio, úgyhogy ha nincsen, rá is írtam egy 2021-es, és hogy saját. Tehát, hogy tudjuk, tehát 2021-ben már csináltam eceteket, és ez nagyon jó kis, mert ugye ez folyamatosan érik, tehát ez a 21-es már nagyon tele van pre- és probiotikumokkal, de a lényeg az, hogy amikor kiszedtük a gyümölcsöket, utána tovább hagyjuk, ugyanúgy lefedve, utána már nem kell kevergetni, az első 4 hétben érdemes egy kicsit 1-2 naponta átkeverni, hogy nehogy penészedjen, mert ugye itt kint vannak a kis gyümölcseink, és akkor így átkeverednek. Szóval ez az értelme a kevergetésnek. Itt a pulton, vagy valahol, ahol nem felejtjük el, ott hagyjuk, és akkor így szépen szeretgetjük. Naponta, 2 naponta maximum, nehogy megpenészedjen, és akkor kárba legyen a gyümölcs, meg a munkánk, minden értékes, minden értékes, nagyon értékes, mert bemegyünk a boltba, akkor sokkal rosszabbakat kapunk, és nagyon drágán. Úgyhogy felment ezeknek az értéke, amit régen azért csináltak, mert nem lehetett kapni, most lehet kapni, de hát adjuk a minőségét, meg hagyjuk, hogy milyen ára van. Tehát nagyon fontos, hogy az eceteinket mindenképpen csináljunk ecetet, mert egyrészt nagyon egyszerű csinálni, másrészt tele van pro- és prebiotikummal, és az az emésztőrendszerünknek a kulcsfontosságú elemei, hogy az emésztőrendszerünk jól működjön, vagy ha ki van billenve, az embereknek a többségének ki van teljesen billenve az emésztőrendszere. Általában egyébként minden betegség innen indul ki, ez a meleg ágya. És akkor ebből indul ki, hogy merre fele megy a különböző testi tünet, de ne szaladjunk előre. Lényeg az, hogy nagyon fontos, hogy csináljunk eceteket, mert nagyon egyszerű, körülbelül ennyi, hogy feldaraboljuk, hogyha otthon készült, és tudjuk, hogy nem vegyszeres, nem permeteztünk, akkor csak leöblítjük a portól, és már így tökéletes, mert a gyümölcsöknek a héján van különböző bacik, amik jó bacik, és ezek indítják be tulajdonképpen a folyamatot, de mondom, hogy egy pici, ugye a második fázis, első 4 hétben benne van a gyümölcs az üvegben, a második 4 hétben már nincsen,
és akkor keletkezik, vagy keletkezhet ecetágy, amit egyébként egy kicsi ecetben nagyon sokáig el tudunk tartani, és amikor az ecet, amikor már nincs benne a gyümölcs, akkor bele tudjuk tenni ezt az ecetágyat, és akkor még jobban, még intenzívebben indul be a folyamat, de enélkül is megtörténik, tehát ez csak egy lehetőség, és nem szükségesség, tehát nem baj, hogyha nincs. Igazából ezt még gyerekekkel is jó móka csinálni, tehát ugye azért mondok mindenféle ilyesmit el, ahol csak tudom, mert ez gyerekjáték ezt megcsinálni, tehát egy élesebb játékkéssel, amivel nem okoznak maguknak kárt, fel lehet darabolni a gyümölcsöt, nyilván nem az almát, de lényeg az, hogy bele tudják tenni a gyümölcsöt. Úgyhogy Kriszti voltam, az életfűszeres, és csináljatok ecetet, mert ha már mindent csináltatok belőle, akkor amikor majd nem lesz gyümölcsünk, akkor mennyire szuper lesz, hogy tudunk a nyári, hazai, mert hogy ezek itthon teremnek, itt nekünk is van a fán, meg a szomszédnak is, tehát hogy ezekből a gyümölcsökből vannak, hogy fogunk örülni télen, vagy amikor már éppen leérik. Úgyhogy sziasztok, Kriszti voltam, az életfűszeres.